Kedves Oltalom Rádió hallgatók, most egy különleges interjú lejátszására fog sor kerülni. A különlegességét az adja, hogy ezt bő 3 héttel ezelőtt készítettem ezt a beszélgetést dr. Hajósi Adrián környezetvédő szakmérnökkel, aki augusztus 12-én váratlan hirtelenséggel elhunyt. Hajósi Adrián, aki az utóbbi 30 esztendő egyik legjelesebb környezetvédője volt, társadalmi méretekben végezte a munkáját, a környezetvédelmet, méltósággal élt és méltósággal halt meg. Ilyesmikre kevés ember képes. Méltósággal élni annyit tesz, belülről vezéreltnek lenni. Az ilyenfajta embernek nincsen ura, nincsen parancsolója. Az ilyenfajta ember nem panaszkodik, nem hivatkozik a körülményekre. Az ilyenfajta ember teszi a dolgát, azt a dolgot, amit a lelkiismerete parancsol. Az ilyenfajta ember nem ismer akadályt, nem ismer lehetetlent. Az ilyenfajta ember mindig egyedül van. Maga éli az életét, de ez nem zavarja, sőt ebből fakad a méltósága. Az ilyenfajta ember a maga ura. Ilyen ember volt Hajósi Adrián, aki most a véges világból átköltözött a végtelenbe, a halhatatlanok világába. Számára most kitágult a tér, és egyesülhet, beleolvadhat abba a világegyetembe, amit egész földi létezésében védett. Hívő ember volt, aki értette a mindenséget, aki kereste és óvta a világegyetem harmóniáját. Neki a környezetvédelem nem a modern idők terméke, hanem vele született természetes intelligenciájából, hívő neveléséből fakadó lelki kultúrájának a része volt. Nem a problémákat kereste, amikre a lázas munka hamis érzetét keltve mindig lehet hivatkozni, hanem a mindenkori megoldásokat kutatta. Ez vezette a 80-as években a Dunakörbe, ez vezette a 2000-es esztendőkben a Nők a Balatonért aktivistái közé, és ez vezette a mosolygó Balatonföldvár tagjai közé is. Nagy tanító volt. Rengeteget tanultunk tőle, elsősorban pontosságot, a vállalt feladatok iránti alázatot, tervezést és kitartást, emberséget és empátiát. Egyetemen tanított, de a civil életben sohasem oktatott. A személyes példája volt a tananyag. Mindennek alaposan utána járt, ugyanolyan otthonosan mozgott a biológia, a fizika, a kémia világában, mint a jog és a törvények útvesztőiben. Méltósággal panasz nélkül élt, méltósággal panasz nélkül ment el. Pár hete még azt sem tudtuk, hogy beteg. Voltak panaszai, de azokat post-covid tüneteknek tudta be. Amikor megtudta, hogy az útja már egyirányú, nem akarta a kórházat, nem akart kezeléseket. Egész életében magányos harcos volt. Ezt az utolsó sorsdöntő küzdelmet, az élet és a halál csatáját is egyedül akarta megvívni. Megtette. Szerettei között ment el, nem a halál győzedelmeskedett felette, ebben a harcban is ő győzött, mert a maga választotta magány gyors és méltó eltávozást adott. Ilyet csak az kap, akit szeret az Isten. Most pedig következzék az az interjú, ami töredékes ugyan, hiszen az első része hiányzik, és ezt Adriánnel pótolni akartuk, de sajnos erre a sors már nem adott lehetőséget. Az első kérdésem úgy hangzott, hogy életpályája, amit a környezet szeretete és védelme hatott át, mennyire volt tudatos választás gyerekkorában, mennyire irányította az ő életét, és mi irányította az ő életét erre a pályára. Erre várom, és erre kapok választ tőle is. Innen hallhatják a beszélgetésünket. Próbálok egyszerűen válaszolni. Tehát tudatos motivációm nem volt. A vallásos nevelés számomra mindig is azt jelentette már kora gyerekkoromban is, hogy rendre, fegyelemre, szeretetre, életre és a jó dolgokra neveltek. Ebben benne van a konzervatívizmus is, persze, hogy amikor megtanulja az ember, hogy tisztelje a szüleit, hogy tisztelje a nevelőit az iskolába, hogy tanuljon, legyen szorgalmas, legyen rendes. Ez volt nekem elsősorban a vallásos nevelésből, ami már akkor is fontos volt, és ez maradt meg. Tehát akkor a természet és környezetvédelem egyáltalán nincs ellentétben a vallásos eszmékkel. Akik ennek az ellenkezőjét állítják, hát azokkal
talán kellene kicsit vitatkozni, esettanulmányokat kéne nekik mutatni, meg kellene mostanában nagyon divatos ilyen fölmérést készíteni, hogy ki mit gondol ilyen ügyes kérdőívek alapján, és akkor azért kiderülne, hogy a vallásos nevelés, illetve hát konkrétan a vallás és a környezetvédelem és a természet szerető viselkedés, azok kéz a kézben együtt járnak. A világ egyensúlyának, mindenféle szempontból fontos egyensúlyának, környezeti, természetvédelmi, energiafelhasználási egyensúlyának a megőrzése, az összeegyeztethető a fogyasztói társadalom eszméjével? Vagy az, hogy ide jutottunk, mert hát azért most van klímaválság, mindenféle bajaink vannak, nincs víz, furcsán változik az időjárás, energiaválság van, ennek az előidézői között lehetett szerepe a fogyasztói társadalom ideológiájának? A használd és dobd el, használd, ne javítsd, használd és dobd el, hiszen ettől működik a kapitalista társadalom. Hát ettől is működik, fogalmazzunk így, mert hogyha elmegyünk egy kicsit a történelembe visszafele, akkor azt tapasztaljuk, hogy az 1800-as évektől kezdődően, amikor is az ipari forradalom zajlott, és jöttek a nagy felfedezések, hogy hogyan lehet minél egyszerűbb és kevesebb élőmunka ráfordítással energiákat felszabadítani, és embert helyettesítő erők kifejtésre beállítani őket, akkor kezdődtek a bajok. Addig mérték volt, mert hiszen valaki akart ásni egy Duna-Tisza csatornát mondjuk, akkor nagyon tudta azt, hogy ahhoz kell majd 100 000 ember, és azok az emberek ottan 10 évig áskálni fognak, és nem biztos, hogy a dologból lesz valami. De hogyha most akarnánk ásni egy Duna-Tisza csatornát, sajnos időnként akarunk, most éppen nem akarunk, akkor kiderül, hogy elég hozzá 10 komolyabb markoló, 10 ember, valami főnökség, amelyik ott irányítja a dolgot. Tehát igazándiból azt tartom sokkal nagyobb bajnak, hogy az energia, amivel működtetni lehet ezeket a komoly nagy környezet átalakító dolgokat, az hirtelen nagyon egyszerűvé vált. Nem mondtam, hogy olcsóvá, azt mondtam, hogy egyszerűvé. Nem kell hozzá annyi élő munka, és ez önmagában egy olyan dolog, ami sajnos a mérték elszabadulását, vagy mérték figyelemen kívülhagyását eredményezte az elmúlt időszakban. A fogyasztó, hát ő csak követi a divatot. Hogyha majd jó sokat mondják a fogyasztónak, hogy mennyire nem szép dolog eldobálni a palackot, és hogy ki mindenki nagy sztár nem dobálja el a palackot, akkor majd a fogyasztó se fogja eldobálni a palackot. Tehát ez a fogyasztói társadalom kérdése szerintem inkább egy nevelési kérdés. Amit én mondtam, ez az energiafelhasználási dolog, ez is nevelési kérdés, csak azokat kell ránevelni, hogy ezt ne csinálják, akiknek a kezébe összpontosul ez a lehetőség, hogy van mondjuk 10 markolójuk. Ne oda vezényeljék, ahol bajt csinálnak, hanem oda vezényeljék őket munkára, ahol valami szépet és jót hoznak létre. Tehát a döntéshozók neveléséről gondolsz. A 1988-89-ben az előbb általad említett Dunakör a rendszerváltás előkészítésének a meghatározója volt. Akkor is a hatalommal, a fennálló hatalommal szemben kellett érdekeket érvényesíteni, sok ember tömegek érdekét a viszonylag kicsi, de erős hatalommal szemben. Mennyit változott a helyzet 32 év alatt, hiszen most a Balaton környékén, ahol most is vagyunk, meg hát egy csomó helyen olyan beruházások történnek, amik a gondolkodásmódot, a döntéshozói gondolkodásmódot illetően nagyon hasonlítanak a bős nagybanosi helyzetre. Van változás, van fejlődés, vagy stagnálunk? Tehát 1990-ben a rendszerváltás azt jelentette, hogy a hivatalos állami környezetvédelemnek az intézményei megszülettek. Nem úgy kell érteni ezt, hogy új intézményeket alakítottak, hanem azok az intézmények, amik már megvoltak, azok összelettek vonva egy jó csoportba, ahol mindenki azt a feladatot kapta, hogy védje a környezetet. Például ilyen a Vízügyi Tudományos Kutatóintézet, Magyar Állami Földtani Intézet, akkor a Természettudományi Múzeum, amelyik a legfontosabb őrzője a magyar biológikumnak, tehát fontos hely,
Ezek mind nagyon lelkesek lettek, lehetőségeket is kaptak, nem elsősorban pénzt, hanem ilyen egzisztenciális lehetőséget, hogy ezzel foglalkozzanak. A Tudományos Akadémia sok minden ilyen fontos kérdésnek az élére állt, tehát megindult egy pezsgés, ami pezsgés azzal is járt, vagy abból is fakadt, hogy megalakultak a magyar hivatalos intézmények első helyen, a Környezetvédelmi Minisztériumot említem. Egy új hatósági rendszer jött létre, amiben létrejött a Környezetvédelmi Hatóság, azelőtt ilyen nem volt. Tehát, hogyha valaki akkoriban akart mondjuk beruházni, akkor bizony a Környezetvédelmi Hatóság előtti követelményrendszert kellett teljesítenie, és hát sokan meghökkentek ezen, hogy nem csak úgy eocénbe szenet termelünk valahonnan valamennyiért, hanem megnézzük, hogy annak milyen következménye lesz mondjuk a 20 év múlva az időben. Milyen következménye lesz 20 év múlva a vízbázisra. Most ezek voltak 90-es évek, ezek hamar befejeződtek persze, mert ez... Igen. Mindenki azt hitte, hogy csata meg van nyerve, gyerünk, dolgozzunk, nem kell foglalkozni azzal, hogy sok embernek ez nem tetszik, le vannak győzve, hurrá. Na hát, kérem, nem voltak legyőzve, és nem hurrá, és akkor körülbelül én meg is mondom, olyan 2005-től teszem, attól az évszámtól teszem a lefele zuhanásnak a időpontja kezdetét. Először csak olyan kis dolgok voltak, hogy megváltoztatták a jogszabályokat úgy, hogy kisebb szava legyen a környezetvédelemnek. Aztán jött a 2010-es nagy boom, amikor megszüntették a Környezetvédelmi Minisztériumot. És érdekes, hogy ezek a jámbor környezetvédők, magamat is beleértve, ezt el is fogadta. Hát nem kell minisztérium, van egy államtitkárság, majd az ottan megteszi, amit kell neki. Elvontak pénzeket. Hát Istenként másra jobban kell. Tehát ilyen naív szamár ez a egész fontos szó. Naív szamár hozzáállással mi is hagytuk, hogy ez a lefele zuhanás, ez itten fokozódjon. És hát a 2014, amikor aztán mindent megszüntettek, ami környezetvédelem az államigazgatásba, az már mutatta, hogy itt nagy bajok lesznek, nagy bajok vannak. Kiderültek ezek a nagy bajok, és mi történik? Ami 1989-ben a nép felébredt, hogy úristen, ha nem védem meg saját magam, a saját lakóhelyemet, a saját magam által élvezett környezeti javakat, amik csak akkor maradnak meg, hanem pusztítjuk őket teljesen el. Ez megint fölélet, mint gondolat, sok ember szívébe és fejébe, és hát neki kezdtünk a rendcsinálásnak. A mostani világunkban az egyik legnagyobb problémának a víz, illetve annak hiánya tűnik. Hogy lehet az, hogy Magyarország, ami vizekben nagyon gazdag, vagy vizekkel ellátottság szempontjából roppant gazdag, olyan vízgazdálkodás folyik, hogy hiányába vagyunk a víznek. Ennek mi az oka? A politikai döntéshozók kevés ismerete, vagy a szakmai érdekérvényesítés gyengesége, vagy mi hiányzik ahhoz, hogy itt gazdálkodni tudjunk azzal a vízzel, aminek örülünk, ha kimegy az országból? Magyarország kivételes helyzetben van, mind ivóvize, mind vize, mind vízkészlet a jövőre bőséggel rendelkezésre áll. Hogy néha vannak zavarok, hát az előfordul ilyen esetben is. Ki kell emelni a zavarok forrásául azt a tételt, hogy azok a vízügyért felelős intézmények, amik régebben voltak, azok már nincsenek. Szeretnék mondani egy eklatáns példát. Aki látta a videót a Facebookon, az sose felejti el, amikor a Vituki, a Vízügyi Tudományos Kutatóközpont 13 emeletes székházát a Csepel-sziget északi részén felrobbantották. Azért robbantották föl, mert útjában volt egy stadion beruházásnak. Előtte persze már megszüntették az intézményt, ez csak a végső csapás volt, de egy nagyon látványos csapás. Tehát bajok egyik forrása, hogy az az intézményrendszer, ami ahhoz kellene, hogy jól bánjunk a vizeinkkel, hogy eszünkbe se jusson soha akármilyen a szájban, hogy nálunk nincs elég víz, ez most hiányzik. Tehát az intézményrendszer hiányzik. 2010-ben, amikor ugye beszéltünk arról, hogy kezdődött a környezetvédelemnek a tragikus romlása, akkor még volt egy olyan terv, hogy alakul egy öntözési intézmény.
egy külön önálló intézmény, amelyik azzal fog foglalkozni, amivel kellene, hogy amikor kevés eső esik valamiért, és kellene a termésnek, termés érdekében a öntözés, akkor az olajozottan menjen, és hogy mindazok a elmaradott beruházások, javítások, egyebek, ami ennek az intézményrendszernek, az öntözőrendszernek a fenntartásához kell, azok meg legyenek. Ez nem jött létre. Ugyanúgy nem jött létre, pedig többször volt rá program, különösen az Alföldön, hogy egyrészt tározókat létesítenek abból a célból, hogy amikor sok víz van, az kivezessék, és utána onnan majd a csatornákon keresztül eljuttassák a földekre. Hát részben nem valósultak meg ezek a programok úgy, ahogy 20 évvel ezelőtt tervezték, tehát nincsenek meg ezek a nagy tavak, amik pótolnák, gyűjtenék a vizet. Másrészt pedig, amit egyáltalán nem csináltak meg, az a csatorna rendszernek a konstrukciója, rekonstrukciója. Amikor felhagytak a TSZ-ek a működésükkel, akkor felhagytak egyúttal ennek a csatorna rendszernek a karbantartásával is. Hát vizes hely volt az, vagyis a növényzet neki esett burjánzani. Ma már nem is látszik, hogy hol volt hajdan csatorna. Kérem szépen, nem szoktam ilyesmit mondani, de kénytelen vagyok. Tessék elmenni Szlovákiába, a Kisalföldnek az odaeső részére. Öntöző fürtök szaladgálnak ott a földeken, gyönyörű a termés, idén pedig gyönyörű a kukorica. Jöjjünk át Magyarországra, a szigetközi részre. Azt látjuk, hogy aratják a termés nélküli kukoricát, nem tudnak más csinálni vele. Az egyik helyen öntöznek, akkor, amikor kell, és annyit, amennyit kell, megvan előre tervezve, megvan hozzá minden, hogy ez megvalósuljon. A másik helyen semmi sincs meg, hogy megvalósuljon, nem is valósul meg, és természetesen nagy baj van. Na hát akkor ez a dolog, hogy tehát nincs víz, ezt cápoljuk, jó, van víz. Tessék azzal a vízzel úgy bánni, előrelátóan, okosan, ezt kénytelen vagyok ezt szót használni, hogy soha ne következzenek be ilyen problémák. Vagy ha mégis igen, akkor az olyan kicsike legyen, hogy azonnal lehessen kezelni. Az öntözést említetted, Raskó György, agrárközgazdász, gazdálkodó, mezőgazdasági nagytermelő cégnek a tulajdonosa állítja, hogy a magyar mezőgazdaság legalábbis a magtermők legnagyobb problémája az öntözés hiánya. És ő azt szokta mondani, hogy az Európai Uniótól a gazdák elég jelentős pénzt kapnak fejlesztésre. A kérdés az, hogy kinek a dolga lenne az öntözőrendszer vízforrásának a biztosítása, az mondjuk állami feladat, a hálózat kiépítése pedig a gazdáké, közös a felelősség, vagy kin van a nagyobb felelősség, hogy ilyen helyzetben vagyunk, hogy egy gazdag ország elkezd szegényedni? Hát én azt mondanám, hogy a felelősség ez közös. De a kiinduló pontja az, hogy nem lehet ezt rábízni először a gazdákra, hogy csináljanak már valamit, mert hiszen egy gazdának azért nincs túl nagy földje Magyarország összes mezőgazdasági földjéhez képest, hanem először létre kell hozni azt a szervet, központi szervet, amelyik megmondja lebontva mindenkinek, hogy mi az ő teendője, hogy azt ő lássa el. Na most törvények, jogszabályok erre vannak. De ezek a jogszabályok üresen hangzanak, mert hiszen ami abban szerepel, mint feladat, mint probléma, annak nem látjuk sehol máshol a nyomát. Tehát akkor a cselekvés hiányzik. Nagyon hiányzik a cselekvés. Rá fognak persze kényszerülni arra, hogy ezt a cselekvést majd valamikor elkezdjék, csak hát addig még keserős évek vannak hátra. Beszéljünk egy kicsit szőke környezetünkről, vagy lakóhelyünkről, vagy lakókörnyezetünkről, a Balatonról, hiszen most is itt ülünk a Balaton partján. Sokan kongatják a vészharangot, hogy túl alacsony a Balaton vízállása, hogy ki fog száradni, hogy mindenféle probléma és baj fog bekövetkezni. Ebbe nyilván része van az időjárásnak, de talán része van annak is, hogy az ember jobban beleavatkozott például a parti beépítésekkel és a nádirtással a Balaton élővilágának az egyensúlyába, mint az megengedhető lett volna. Kinek van igazabb ebbe az ügybe? Tehát melyik állítás igaz? Akkor kezdjük azzal, hogy magas a Balaton vízszintje, vagy alacsony a Balaton vízszintje, vagy pont jó a Balaton vízszintje. Tessék emlékezni. 4 évvel ezelőtt óriási nagy felzúdulás volt, hogy
túl nagy a Balaton, és nagyon magas a vízszintje. A parti létesítményeket kockáztatja a magas vízszint, megteltek a csatornák, hogyha hullámzik, akkor kicsap, nem lehet strandolni. Mi lesz azokkal az építményekkel, amik közel vannak a Balatonhoz, hiszen repedeznek és tönkre mennek. Óriási nagy kampány volt. Most mi történik? Alacsony a Balaton vízszintje. A strandolók nem tudnak ott strandolni, ki fog száradni. És akkor kicsit lapozunk, hogy van ez, akkor ki fog derülni, hogy ezeknek a nagy sajtókampányoknak a mélyén igazándiból ilyen beruházó cégek állnak. Az egyik azt szeretné, hogyha a Balaton fél méter magas betonkerítés védené, már úgy értem, hogy magas a vízszint, hogyha teszünk rá egy betonkerítést, akkor nem fog kijönni a hullám, és akkor nem lesz semmi. Ez volt 4 éve a nagy terv. Mondtak is hozzá számot, ez 80 milliárd forintba került volna, és ha hiszük, hanem ez nem volt ilyen nevetséges ötlet, mert komoly tervek születtek, a környezetvédők alig győzték őket leszervezni. Most az ellenkezőjébe csaptunk át, mondják ők, hogy alacsony a Balaton vízszintje, pótolni kell. Honnan? Hát megmondják ők, hogy honnan. Idegen vizeket kell ide vezetni, mert hiszen akkor majd lesz víz a Balatonba. Na most, akik ezt nagyon szorgalmazzák, szintén mondtak hozzá számot, nem akarok nagyon undok lenni, de ők is 80 milliárd forintot mondtak hozzá. És akkor már is megkaptuk egy olyan indokát, nem a valós helyzetnek, hanem hogy miért van felturbózva időnként ez, időnként az, hogy vannak, akik úgy gondolják, hogy akkor most jól meg van ijedve mindenki, vagy ezért, és akkor neki legalább valami keresnivalója van itten. Ha nem is lesz ebből soha semmi építkezés, de tervezgetni lehet, több száz oldalas dokumentumokat előállítani lehet, arra kis pénz mindig jut, és akkor ők köszönik szépen, már jól is vannak, tovább a dolog őket nem érdekli. Ezzel szemben a valóság az, hogy ha itt a Balaton partján ülünk és nézzük, akkor azt látjuk, hogy déli parton vagyunk. Jó sokan fürdenek, és mindenki nagyon boldog. Ugyanez van az északi parton, ahol észre veszik, hogy 10 centivel kevesebb idén a Balaton vízszintje, mint tavaly, mert hiszen ott mindig mély a víz. Tehát, hogyha lenne egy valós kép arról, hogy például mi a üdülőknek az igénye, vízszint igénye, de valós képet mondok, vagy lenne egy kis visszatekintés arra, hogy mennyi volt a Balaton vízszintje az elmúlt 100 évben. Ez nem olyan nagy dolog, egy görbe. Megfigyeltem, hogy a Nők a Balaton Egyesület kivételével idén egyetlen egy vízügyi intézmény se tett közzé ilyen görbét. Írták, hogy 5%, meg 20%, meg tavaly előtt, meg és az előtt, tehát ilyen egybefüggő szövegben voltak mindenfélék, de amit egy közönséges ember azonnal megérti, ránéz arra a görbére, és azt látja, hogy semmi rendkívüli, azt nem tették közzé. Tehát én azt mondanám, hogy ez a vízszint kérdéskör, ez túl van a Balatonnál turbózva. Nem csak én mondom, tessék elolvasni, most már a víz is ott tart, hivatalos vízügyi állásfoglalás, ugyanezt mondják. Baj van persze a Velencei tónál, baj van a Fertőtónál, sok helyen sok baj van, de speciál a Balatonnál vízszint probléma nincs. Amit mondtál, ezek társadalmi, meg társadalmi csoportok szempontjai, de ha a Balaton szempontjait nézzük, a biológiai egyensúlyt, akkor meghatározható az ideális vízszint, és mi ennek a jelentősége, hiszen a Balaton egy nagyon nagy kiterjedésű, viszonylag alacsony mélységű, és ezért elég sérülékeny tó. Mi lenne az ideális a Balaton számára, milyen vízszint, mikor tud a nád szaporodni, az algásodásnak, mikor a káros algásodásnak, mikor a legkisebb a veszélye? Ezek kimutathatók, mérhetők? Régen, amikor a Balaton még természetes víz volt, természetes mennyiségű víze volt, ez a déli vasútépítkezés előtti időszak, akkor hagytuk a természetet, már akik akkor éltek, és akkor amit nekik a természet adott, például alacsony vízszint esetén a nádaratásra gondolok, meg egyáltalán a nádnak a növekedésére, magas vízszint esetén télen befagyott, és akkor rettentő sok jeget lehetett termelni, ami szintén egy jelentős értéket képviselt. Senkinek eszébe nem jutott, hogy a Balaton vízszintjével valami gond lenne. Tudták, hogy néha több van benne, néha kevesebb van. Ez kizárólag a természettől függ. Nem szabadul beavatkozni, majd ő intézi. Most azzal, hogy a déli vasút miatt meg kellett építeni a Siózsi-lépet és a Balaton
vízszintje ma már nem csak a természettől, hanem az embertől is függ. Azzal hát gondok kezdődtek. Nem olyan nagy gondok ezek, csak túl vannak exponálva. A nádnak, hogy csak azt mondjam, ami mostanában nagyon divatos kérdés, hogy mi van a náddal. A nádnak az kell, hogy ingadozzon a vízszint, legalább egy métert. Amikor magas a vízszint, akkor a nád visszaszorul. Amikor alacsony a vízszint, akkor a nád neki esik növekedni. Tehát igazándiból a nád maga mondja, nem szavakkal, hanem mutatja elterjedésével, hogy mire van szüksége, több vízre vagy kevesebb vízre. És ezt a természettől meg is kapja. Ha úgy avatkozunk be a Siózsilipnél a víz kiengedésével, hogy nem nagyon bántjuk a valóságot, tehát a természetet azért hagyjuk érvényesülni, akkor ez nagyon jól el tud működni. Az általam előbb emlegetett vízszint görbén ezt meg lehet nézni. Amikor gondok voltak, valóban kevés víz volt a Balatonban, akkor az azért volt, mert hivatalosan nincs kimutatva, de bátran merem mondani, mert ügyetlenül zsilipeltek. Hogy annak az ügyetlenségnek mi volt az oka, azt most itten ne feszegessük. Tehát magyarul szólva, a természet egyes tényezői, például a növényzet, tehát a parti növényzet, az azt szereti, mikor az a természet befolyásolja, és nem azt, amikor az ember. De ugyanez vonatkozik a mondjuk halakra. Valamikor a Tisza volt olyan, hogy a fele hal, fele víz, de a Balaton is olyan volt, hogy borzasztó sok hal volt benne, aztán az valami most már nincs. Kell telepíteni, állandóan kell telepíteni. Hát nem tudom, hogy ez jó vagy rossz. Biztos jó, mert aki szeret horgászni, az szereti, hogyha van benne hal. De igazán, hogyha az lenne jó, hogyha nem telepítenének oda semmit, hanem ami most van, az van. Hagynának a természetnek egy adag időt, több évet, hogy ő válogasson ottan, hogy melyik hal az, amelyik tovább él, tovább szaporodik, melyik hal az, amelyik nem bírja ezt a kezelést, és kipusztul. Szerintem rend lenne hamar. Hát a angolna, ugye az egy hírneves tönkretevője a Balatonnak, amit azért telepített bele annak idején a balatoni hallgazdaság, mert jó piaci értéke volt a nyugati dolláros eladóhelyeken. És akkor neki estek, és vadul termelték az angolnát, és akkor egyszer csak kiderült, hogy ezt nem mégse kellett volna. De mikor azt abba hagyták az angolna telepítést, akkor az is kiderült, hogy nem van egyszerűen megszabadulni az angolnától, mert hiszen elszaporodott az a környező halastavakban is, ahonnan időnként átúsznak még a Balatonba, kevés angolna van ma már benne, az mind jól érzi magát, és akkor neki esik, és nagyon nő. Ugyanez a busa. Tehát, hogy busáról is valami rétre telepítették, mondván, hogy majd eszi az algát, és milyen jó, csak hogy egy baj van, hogy a busa nem csak algát eszik, hanem mindent. Tehát a balatoni halak elől a busa minden tápanyagot megeszik. Éhes típus. Ezért aztán most már nincs busa, tiltakoznak ellene, meg írtják, hogy tudják, de mégis bekerül a Balatonba, most elég sok busa van a Balatonba állítólag, nem tudom, erre most nincs mérés. És akkor ki kell várni, csak ezen két Balatonba nem illő faj esetén is, az 10-20 évet, amíg szíveskednek teljesen kipusztulni. Tehát amikor valaki így beavatkozik egy ilyen természeti dologba, hogy milyen hal legyen, vagy milyen hal ne legyen, akkor ezt is gondolja végig, hogy amikor aztán kiderül, hogy mégse, akkor ezt nem lehet egyik napról a másikra megszüntetni, hanem várni kell. Majd a természet intézkedik, de az több 10 év adott esetben. Amikről idáig beszélgettünk a vízügyel kapcsolatban, környezetvédelemmel kapcsolatban, az probléma hátán. Az, hogy ez a probléma halmaz kialakult, ebben része lehet annak a döntési struktúrának, ami a kormányzat, az önkormányzatok, szakmai szervezetek, civil szervezetek együttműködését jelenti, vagy egyáltalán létezik-e ilyen? Vagy ha nem létezik, akkor megoldás lenne például egy önálló minisztérium, környezetvédelmi minisztérium, és a hozzá kapcsolódó civil szervezetek, szakmai szervezetek, önkormányzatok, vagy mi a megoldás? Tehát egy normális országban hogy kell működnie? Hát ezt ne várja tőlem senki, hogy én valami megoldást úgy mondjak, hogy na ezt kell csinálni, ez a jó. Amit így az élet folyamán tapasztaltam, az mindenképpen az, hogy meg kell hallgatni a hozzáértőket. A hozzáértő az nem csak egy főtudós lehet,
hanem a helyi nép is, mert a helyi nép azért csak jobban látja mégis, hogy mi folyik az ő Balaton szakaszán. És ha megkérdezik őket legalább arról, hogy mit tapasztalnak, és ez beépül valami módon egy döntési folyamatba, akkor az előre visz. Most hátra visz az, hogy a helyi nép választott testületei, az önkormányzatok mindenféle jogkörüktől meg lettek fosztva. Egyetlen egy jogkörük maradt, hogy a településkép szépségéről miről hozhatnak döntést, hogyha olyan a helyzet. De semmi másról nem. Tehát se a építési szabályzatot, se a Balatonparttal kapcsolatos különféle műveleteket nem tudják befolyásolni. Ez nagy baj, mert hiszen ezek ott dőlnének el helybe, hogy most akkor építünk egy kikötőt Balatonföldváron, vagy mégse építünk és meghagyjuk a strandot. Ezek nem annyira súlyos kérdések tudományosan, hogy ezen hosszan vitatkozni kéne, hanem meg kellene kérdezni az itt lakókat, hogy ő szerintük mi lenne a jobb, és meg tudják mondani. És ezt komolyan kéne venni. Na most egy önkormányzatot, tehát vissza kell állítani az ő önkormányzatiságába. Nem állítom, hogy minden kis településnek kell saját önkormányzat, vagy az nem, vagy van önkormányzat, de a jegyzői hivatal az nem mindenütt van, hanem össze van vonva, hogy ez nem egy jobb dolog, mert ugye ez végül is sok település van itt a környéken. De azt, hogy semmiféle jogkörük ne legyen, semmiféle beleszólási lehetőség ne legyen, ezt mindenképpen fel kell számolni ezt a dolgot. Ehhez nem kell minisztérium. Ez magától is megy, hogyha megvan rá a kormányzati akarat. Számos társadalmi aktivitásod mellett a Nők a Balatonért Egyesületnek meghatározó alakja vagy. Milyen lehetőségei vannak egy ilyen társadalmi szervezetnek, mint a Nők a Balatonért, arra, hogy beleszóljon a dolgok alakulásába, ami a Balaton életét, jelenét, jövőjét érinti? Van lehetőség, csak egy baj van ezzel, hogy az rettentő sok munkát igényel. Tehát egy kormányzati tisztviselő, az pénzért dolgozik, naponta mondjuk 8 órát, és akkor valamiket alkot. Most kiderül, hogy az úgy mégse jó, és akkor el kell fogadtatni velük, hogy más csináljanak. Na most, ha kérem szépen, ilyen elfogadtatás, szórólapok, fórumok tartása, sajtóval a jó kapcsolat, hogy ők írják meg, hogy mi a probléma. Ezek nagyon komoly munkák, amikhez háttér is kell, tehát egy egyesületnek szüksége van mondjuk egy szobára. Jó? Azt írják ki a bejáratra, hogy egyesület. Szüksége van arra, hogy lelkes tagjaik legyenek, akik bíznak abba, hogy majd ők eredményt elérnek. Amikor adódik valami feladat, hogy összeül egy meglévő bizottság, mondjuk egy vízügyi bizottság itt a környéken, vagy a Balaton Fejlesztési Tanács és hasonlók, ahol a civil szervezeteknek azért van legalábbis megjelenési lehetősége, probléma felvetési lehetősége, hogy ide elmenjünk, tájékozódjunk, tájékoztassunk. Ez nagy munka. Hát, ahol van kellő lelkesedés, és nagyon szeretem én a Nők a Balatonért Egyesületet, az egy ilyen, sok komoly felnőtt mama és nagymama alkotja, tehát aki a jövő generációért nagyon nagy felelősséget érez. És ezek a komoly felnőttek, ezek, amikor adódik valami lehetőség, akkor azt kihasználják. Mondok példát. Csopakon, ott van az Egyesület központja is, be akarták építeni a domboldalt. Ilyen szőlők vannak ottan, meg ilyen bokrok, tehát egy ilyen nagyon szép domboldal, gyönyörű kilátással a Balatonra. Kitalálták, hogy az nem jó úgy, mert hogy nem hajt kellő hasznot, ezért aztán legyen ott egy lakópark, vagy esetleg két lakópark. Ez egy 2 éves történet. A Nők a Balatonért Egyesület küzdött meg a hatóságokkal, a beruházókkal, meg akikkel még kell, hogy ne legyen. Hát nem lesz. Nagy boldogság ez nekünk, mert hiszen elértük azt, hogy megmaradt a táj, megmaradtak a mostani ottani értékek, többet nem kívánhatunk. Hát az aligai história is elég közismert, hogy az aligai fürdőegyesület, ami egy civil egyesület, ez idestova 10 éve küzdik azért, hogy ne álljanak vissza a kádárkornak a lezárt partjai, a sorompói, meg a fegyveres őrei. Egészen legutóbbi napokig úgy nézett ki, hogy ez egy borzasztó kemény dolog, amiben esetleg vesztünk mi civilek, de nem.
És kiderült valamiért, ez másnak is megtetszett a kormányzatban, hogy azért érdemes lenne a népre hallgatni. Éppen a népre hallgatnak, úgyhogy mostan visszavontak mindenféle engedélyeket. Örüljünk ennek. Közelünkben is van egy hasonló történet, a Széplaki kikötő. Széplakon van egy kikötő, egy kis kikötőcske, és akkor valaki szemet vetett ottan arra a partra, és úgy döntött, hogy kis kikötőcskét ő majd elbontja, és építi nagy kikötőt. Na ez ellen aztán egész Siófok, mert a Széplak Siófokhoz tartozik, nem csak a civilek, hanem az önkormányzat és mások is föllázadtak, hogy ezt ne tűrjük, hát most minek, mert tönkreteszik valamit, ami jól működik, elrontanak. És sikerült nekik, kb. Egy évvel ezelőtt. Tehát vannak olyan lehetőségek, amik úgy bomlanak virágba, hogy a helyi civilek, és ez fontos megjegyeznem, hogy a helyi civilek azok föllépnek. És akkor a helyi civilek addig-addig, amíg beláttatják ezekkel a döntéshozókkal, hogy nem jó az, amit akarnak. Nem szereti a nép, sőt, az a remélt gazdasági haszon, amit ígérnek, az nem biztos, hogy megvalósul, inkább nem valósul meg, és akkor lesz belőle egy nagy kár. Úgy indult annak idején például a fenyvesi kikötőépítkezés, ott én nagyon nagy kikötőt építettek, hogy a cél, hogy 35 munkahelyet létesítsenek. Bele van írva valami tervekbe. Na, 6 munkalehetőség, vagy 6 munkahely valósult meg. Takarítónő, nem tudom én, kertész, vagy micsoda, tehát ilyen kerti munkás, 6. És akkor 35-öt ígértek, szóval azért még ilyen kis alacsony szinten sem teljesülnek ezeknek a beruházásoknak a gazdasági paraméterei. Hát, ha még azt hozzávesszük, hogy amit ígértek, hogy mennyi hasznot fog majd hajtani, az hol tart. Ezt most nem akarnék belemenni, csak mondom, hogy ha hallgattak volna annak idején a fenyvesélyekre, hogy nem lesz az ott jó, akkor most nem lennének ilyen kudarcos dolgaik. Arról is szólva, hogy a fenyvesi kikötő az komoly károkat okoz a Balaton ökológiai viszonyaiban. Hogy közel van ahhoz, hogy volt az a nagy algapusztulás 2019-ben. Ez biztosan így van, mert hiszen más nagy változás azon a környéken akkoriban nem volt. Kimutatva hivatalosan, vagy tudományosan, vagy szakmailag nincsen, mert hiszen ezzel akkor a lelkesedéssel azért nem foglalkozott egy meglévő intézmény se, de egész biztosan köze van hozzá. Tehát csináltak valamit Hübele Balázs módjára, egy-két éves hasznot tartva csak szem előtt, meg a állami támogatásnak a felhasználását, mert azért egy fontos haszon. És akkor lett valami, amiről tudjuk, hogy rossz, eltelik még 10-20 év, és akkor lehet lebontani. És ha valaki akkor fogja a ceruzát és számolgat plusz-minusz, akkor döbbenetes minuszok fognak kijönni. Akkor mondhatjuk, hogy a Nők a Balatonért Egyesületnek kettős célja van. Az egyik az a szakmai szempontok érvényesülése, a másik pedig egy társadalmi cél, hogy egyre inkább aktivizálja az egyébként apátiába süllyedt balatonparti, meg hát az egész magyar lakosságot. Mik a célok? Van-e közeli, középtávú vagy hosszú távú célja az egyesületnek, aminek alapján dolgozik, és mik az elvárások önmagatokkal szemben? A legközelebbi cél az, hogy megvalósuljon ez a társadalmi összefogás, ami olyan nagy hiány mostanában. Ez azért lehetséges, mert a Nők a Balatonért Egyesület nem egy ilyen egyesület, és akkor működik, hanem helyi csoportok működnek. Tehát van 33 darab balatonparti település, ezek közül 19-ben van a Nők a Balatonért Egyesületnek helyi csoportja. A helyi csoport az a saját dolgán dolgozik, sok minden ilyen dolog van, például mondok valamit, rendbe tartjuk a rózsakertet a falu bejáratánál, hogy aki odaérkezik, az rögtön örüljön valaminek. És akkor miközben ezek a helyi dolgok folynak, aközben találkozunk egymással, kapcsolatot tartunk, örülünk egymás sikereinek, ha valahol valami probléma adódik, megpróbálunk segíteni, tehát egy ilyen jól működő társadalmi csoportként működünk, és arra próbáljuk rávenni a helyieket, hogy segítsék a munkánkat. Meg kell mondani, hogy segítik is, tehát szinte minden önkormányzat, ahol van ilyen Nők a Balatonért Egyesület helyi csoport, valamennyi pénzzel támogatja például a nyári programjainkat, hiszen nyáron
gond az, hogy mi legyen a gyerekekkel, hogy nem szép módon fejezzem ki magam. Tehát el kell őket foglalni, programot kell biztosítani nekik. A legtöbb helyen a NABE, tehát a Nők a Balatoni Egyesület, az előbb rövidítését mondtam, az ebben partner, és programokat csinál, és gyerekeket mondjuk például a kötelező iskolai napközi időtartamában hetente egyszer-kétszer egész napra önállóan átveszi, nevelgeti őket környezetvédelemre, elviszi őket kirándulni, megszeretteti velük ezeket a dolgokat. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Na most maga az egyesület, tehát így működik, hogy mindenki csinálja a dolgát, és amikor adódik valami, akkor összejövünk, és ezt megbeszéljük, örülünk, vagy sírunk, attól függ, hogy éppen mi történik. És ez önmagában egy nagyon jó érzés. Tehát valahova értelmes, jó körülmények közé tartozni, az egy nagyon jó dolog. Én ezt csak ajánlom mindenkinek, hogy próbálja ki. Ne féljen attól, hogy valahol belép, és akkor ott kell fizetni évente 2000 forintot, annyi a tagdíjunk. Hanem jöjjön oda, vegyen részt a összejöveteleinken, ezek hol kisebbek, hol nagyobbak, és akkor ott meg fogja tapasztalni azt, hogy ha neki van valami gondja, bánata, és ezt el tudja értelmesen magyarázni a többieknek, akkor segítőtársakra talál, és az ő egyéni kis gondja is, hát ha megoldódik. Hát kedves Adrián, Hajós Adrián, nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, és remélem, hogy a hallgatóink közül sokan vannak, akik tanultak ebből, vagy legalábbis magukévá teszik ezt a beszélgetést, vagy ennek a lényegét, és megértik, hogy Magyarország jövője az nagy mértékben függ attól, hogy a civil szervezetek, a civil emberek, a polgárok mennyire aktivizálják magukat, és te nagyon szép példáját adtad ennek, hogy ezt hogy kell a gyakorlatban megvalósítani. Köszönöm szépen! Kedves Károly, én is nagyon köszönöm a beszélgetést, és remélem, még erre lesz alkalom máskor is.